Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Nálam november 10-e van, ami azt jelenti, hogy elindítok egy mini bevásárlós sorozatot, és be kell, hogy valljam nektek, mióta legutóbb felkerült az Aldi nagybevásárlásos videó, nem vettem föl semmilyen vásárlást, mert egyrészről másfél hétig nem is voltunk vásárolni. Szóval az, amit láttatok az Aldis videóba, főleg a húsokra éltem, másfél hétig kitartott, pont mire vége lett az őszi szünet, elfogytak a húsok, és ma péntek van, ami azt jelenti, hogy hétfő, kedd, szerda, csütörtök, ettem, amit találtam a fagyasztóban, majd látjátok, amiket ettem be, hús nélküli ételek voltak, úgyhogy ma elmentem a Coopba venni csirkeszárnyat, meg darált húst, majd megmutatom. Viszont volt egy vásárlás, ami nagyobb értékű volt, emag, volt benne mosogatógép tabletta, ilyen folyadék, akkor volt benne kokolinós öblítő, szóval ezeket nem vettem föl, már el is felejtettem, ugye ez az őszi szünetben volt, illetve voltak természetesen kis bevásárlások, ilyen 4-5 ezer forintosak, azokat se vettem föl, amiben főleg itt a faluban vásároltunk. Itt 320 forint az alma kilója, szóval rengeteg almát vettünk, illetve hát kenyeret, felvágottat annyira nem. De akkor meg is mutatom nektek a hűtőt, hogy igazából még mindig vannak itt ilyen Aldis felvágottak, jó egy csomag, tehát még mindig van szalonna, még mindig van bacon, még mindig van feta. Tojást azt pótoltam, azt vettem egy tojást, illetve egyszer vettem 4 kg lisztet a Coopba. Van még sajt, párom azóta volt egyszer az Aldiba, ő vett pepperonit, uborkát, szóval nem vettem föl nektek. Alma az még van, szilvát nem eszik, most nálunk az almára kaptak rá nagyon, és a hétvégén most meg fogom csinálni a savanyú káposztát, darált káposzta? Na, rakott káposztának. Szóval tényleg csak azokat pótoltuk, ami szükséges volt. Tej, zöldség, gyümölcs és kenyér, és most először a húst, úgyhogy tökre örülök neki, hogy 2 hétig kihúztuk azokkal a húsokkal, amiket láttatok abban a videóban. Hozzáteszem, hogy volt egyszer egy vendégség, amikor elmentünk ugye vendégségbe, és akkor 3 napig nem kellett főzni, úgyhogy ez így nagy segítség volt. Na de akkor nézzük is, hogy mennyi volt a mai költés, ezt csak így szombat-vasárnapra vettem főznivalót. 6800-6700 forint volt, amit itt láttok, és akkor mondom is, hogy mi fért bele. Először is darált hús, fél kilót kértem, 778 forint, hát nincs teljesen fél kiló. Én még soha nem daráltattam húst a Coopba, tehát még ott soha nem vettem darált húst. Aztán vettem egy fél kiló kenyeret, 403 forint, egy ilyen hosszú bagettet, én ezt nagyon-nagyon szeretem, főleg ilyen retro szendvicsnek, meg mindennek, meg csak szoktam úgy, hogy levágom, és elfelezem, és akkor ilyen ciabatta-szerűséget csinálok, meg ilyen szendvicset, vagy belemártjuk a joghurtba. Hoztam a gyerekeknek egy-egy croissant, ezek 250 forint volt darabjuk. Ez a bagett egyébként 490 forint és 300 grammos volt, és akkor csirkeszárnyat hoztam még, ez picivel több mint 1 kiló, ugye a múltkor nem tudtunk enni, mert hogy romlott volt, kellett dobni, úgyhogy régen volt 1000 forint kilója, 1145 ez az 1,1 kiló. Most a Waffelininél volt egy akció, hogyha 3 Waffelinit veszel egyszerre, akkor csak 179 forint darabja. Aztán vettem egy sminklemosó pamacsot, ez is ilyen 400 forint körül volt, azt hiszem. És hát a novemberi tisztasági csomagba vettem egy saját márkás folyékony szappant. Ezt itthonra vettem WC papírt, mert nem sok van. A párom, amit a múltkor rendelt, ez a Ceva, nagyon-nagyon sokáig kitartott, egy tekercs van. Úgyhogy ebből 2 tekercset kell vinni az oviba, 2 meg marad itthon, szintén az oviba egy szalvéta és 2 zsebkendő, és hát krumplit vettem, itt nagyon drága a krumplinak a kilója, de már nem akartam átmenni a zöldségesbe. Ez 75 deka ez a 2 nagy krumpli, úgyhogy 305 forintba került, mert 390 kilója, ennyi volt már ez a kis rész, ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor majd jövök vissza. Illetve 2 rudit vettem még, 135 forint volt darabjuk. Sziasztok! Ugyanaz a nap van, amikor a Coopba voltam, csak most már esti órák vannak, párom is volt az Oceanbe, nem is tudtam, hogy megy, de akkor nézzük is meg, hogy miket vett. Ki fogom írni ide az összeget, hogy mennyit költött, mert most még én se tudom, de akkor nézzük is, hogy mi fért bele az ő kis kosarába ma. Legelőször is vett egy noszlopi savanyúságot,
és úgy látom, hogy belenyúlt, mert csípőset vett, ezt nagyon-nagyon szeretjük, és nem is volt olyan drága, mert hogy azt mondta, hogy a kicsit nem érte volna megvenni, ugyanis 3 vagy 400 forinttal került volna olcsóbba, és akkor mindjárt megkérdezem, hogy mennyi volt. 2200-2300 forint körül vette, illetve vett 2 kukit, ezek 300 forintosak voltak darabjuk. Previtál macska elede 2900 forintba került, Listerine szájvíz, az úgy tudom, hogy akciós volt, 1009 helyett 1400 volt. Vett még egy Domestos, ez 1300 forint, én ezt nem ismerem, mindig a zöldet szoktuk venni, de most akkor jött egy ilyen lila. Mondtam nektek, hogy nagyon kevés itthon a WC papír, úgyhogy mikor már tudtam, hogy ott van, írtam neki, hogy hozzon valamit, mert a kópossal egy napig nem húzzuk ki. 3000 forint volt, és 32 tekercses, barackos illatú. Hozott még haza 2 zsebkendőt, úgy látom, hogy 3 fánkot, egy nagy hagymás tejfölös csiót, és akkor ilyeneket hozott még, hogy citromlé, egy piroska szörpöt szamócásba, és egy málnás piroska szörpöt. A szörpök elég jó áron voltak, 600 forintosak voltak, hozott még egy Vénusz olajat, a múltkor elég drágán vette 950-ért, most nem tudom mennyi volt. Na, ez tök jó áron volt, 700 forint, illetve hozott még egy Omnia Gold kávét, ugye mi sárga csibót iszunk, de most kipróbáljuk ezt a fajtát, és hogyha beválik, ebből fogunk nagyobb kiszerelést venni. Hát ez 1100 forint volt ez a negyed kiló, de hát puding próbálja az evés, majd kiderül. Illetve jött még haza egy Univer ketchup, ez 700 grammos és 1290 volt, hát ez nem volt olcsó. Jött még haza egy nádudvari májas, vett 2 izzót, mert itt ki van égve a konyhába az izzó, egy Vénusz valódi vajas sós margarint, és akkor hozott felvágottakat, azt mondta, hogy a virsli nagyon le volt akciózva. A virsli, ez a bécsi roppanós virsli volt, és egy csomag volt 400 forint. Mindjárt meg is nézem, hogy hány grammos, 20 dekásak. Narancsot hozott még 1 kiló. Honnan jött? Spanyolországból, ez 800 forint volt, hát most ennyi az ára. Na és felvágottakat hozott még Taurix mixet, ebből 2, hozott egy Kométa soproni felvágottat, és egy sárga pulyka sejem sonkát. Jött még haza egy csomag túrórudi, aminek mindjárt megkérdezem az árát. Ez 1000 forint, 1100 forint körül volt, 6 darab pöttyös túrórudi, és hozott még haza egy folyékony szappan utántöltőt itthonra. Szerintem mindent elmondtam, úgyhogy hétvégére megvan az ilyen kis felvágott is, bár az még lett volna itthon, úgyhogy ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök vissza, találkozunk szerintem egy pár napon belül most. Sziasztok mindenkinek! Ma november 15 van, ilyen esti órák, inkább késő délután. Párom az Aldiban járt, majd holnap megyek én, de volt, ami nagyon sürgős volt, és nem várhatott holnapig. Azt mondja, hozott egy tejet, Vivikének egy gyerekfogkrémet, nekem egy Colgate Max White fogkrémet, egy toastkenyeret, 3 szívóst, egy ilyen vágót, párban, uborkát, szemetes zsákot, kenyeret, és úgy látom, hozott estére ezt a csirkeburgert, 2 darab van benne, meg tortillát, úgyhogy holnap irány az Aldi, majd jövök vissza, és akkor mutatom, hogy mi kerül az én kosaramba. Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Ma másnap lett, folytatjuk a kis vásárlást. Tegnap párom éppen úgy csak elszaladt az Aldiba, mert amúgy mondtam neki, hogy nincs kenyér, de ha már ott volt, akkor vett még 1-2 dolgot, amit láttatok, úgyhogy ma én veszek meg több dolgot is. Hát nem tudom, hogy nagy bevásárlásnak számít-e, de szerintem nem, ugyanis a húsokat úgy döntöttem a múltkori eset után, a büdös csirkeszárny után, hogy inkább itt megveszem a Hentesnél, viszont nagyon-nagyon elhúztam ezt a vásárlást, majd a miket ettem videóban szerintem látjátok is majd a végén, mondom majd, hogy nincs hús, stb. Hát az azért volt, mert hogy áramszünet volt 3 napig a faluban, konkrétan az összes bolt zárva volt, a Hentestől kezdve minden, és ma nyit a Hentes, úgyhogy úgy voltam vele, hogy ezt a 3 napot kibírom hús nélkül, viszont akkor ma elmegyek a Henteshez is, úgyhogy a húsokat ott fogom beszerezni, csirke mellett, darált húst, meg szerintem csirkecombot, az Aldiba pedig ilyen apróságokat veszek, amik a főzéshez valók, tarhonya, mit tudom én, tojás, tej, hát ilyen általános dolgokat, úgyhogy ha van kedvetek, remélem nem lógott bele a mikrofon, akkor tartsatok velem, és akkor itthon megmutatom nektek, hogy miket vettem.
Sziasztok mindenkinek! Immáron itthonról jelentkezek be. 2 boltban jártam, az Aldiban és a Hentesnél, úgyhogy vágjunk is bele ebbe a vásárlásba. Legelőször is az összeg, hogy mennyit költöttem. Aldi 26.326 forint, és a zöldséges 6.460. Ha jól számolom, akkor ez durván 33 000 forint, szóval én ezt egy nagy bevásárlásnak veszem, nekem 30 fölött az már nagy bevásárlás, és hát legutóbb az ilyen nagyobb bevásárlásnál 30-valahány, 35-36 000 forintot költöttem 3 hete, az alatt ugye láttátok azokat a részeket, amiket felvettem a vásárlások. Igaz, hogy nem tartott ki, de én az elmúlt napokban nem ettem húst, úgyhogy próbáltam ilyen zöldséges ételeket enni, de akkor csapjunk is bele ebbe a vásárlásba, mindent kaptam, amit szerettem volna, és ha minden jól megy, akkor a következő nagy bevásárlást már a Lidlben fogom megcsinálni, vagy menni fogok a Lidlbe, ez a lényeg, mert hogy nem sokára nyit. Ott jöttem el előtte, nagyon közel lesz hozzánk, közelebb, mint az Aldi, és már bőszen dolgoznak a munkások ott, úgyhogy elvileg karácsony körül meg fog nyitni. Nyilván addig még fogok menni vásárolni, szóval az a videó várat magára, de üzletnyitáskor tudti, hogy ott a helyem. Na nézzük először is akkor, hogy miket vettem a Hentesnél, mert azt el fogom pakolni. Mielőtt megmutatom a Hentes részt, azért egy ilyen összképet hagy mutassak nektek, hogy ez a 33 000 forint, ez ennyi. Amit nem nagyon vettem, az zöldséggyümölcs, van itthon, majd meg is mutatom nektek, illetve majd pótoljuk, illetve szerintem az Aldiba baromi drága volt minden, úgyhogy tényleg csak azt vettem, amire az elmúlt, vagyis hát a következő napokban lesz szükségem. Na de akkor nézzük meg a Hentest. Vettem 60 deka darált húst, 1,2 kg csirkemell, illetve csirkecomb, ez is picivel több mint 1 kg, és akkor ott tudjátok, lógnak a kolbászok, volt egy kisebb darab, mondom, én azt elvinném, ez 1400 forint volt ez a kolbász, és akkor így volt a Hentes 6460, úgyhogy ennyit vettem, se többet, se kevesebbet, és akkor ezeket most gyorsan elrakom a hűtőbe, illetve a fagyasztóba. Na, most, hogy elpakoltam a húsokat, akkor folytatjuk tovább. Kezdem is egy ilyen piros címkéssel, mert ennek pont látom az árát. Saláta 210 forint, 30% akcióban, 13 deka, úgyhogy ezt ma biztosan elfogyasztjuk, vagy holnap. Múltkori videóban nem említettem nektek, de képzeljétek, úgy jártam a tarhonyával, hogy szétszakadt a kasszánál. Természetesen rendesek voltak, mert nem kellett kifizetni, de hogy már akkor is hiányzott itthonról, hiányzik volt, úgyhogy most sikerült úgy berakni a szalagra, hogy nem szakítottam szét, úgyhogy jött is velem haza. Amit hoztam még, egy paradicsomos szendvicskrém, van paprikásba, simába, ja, és hoztam egy simát is, ezek 200 forint volt darabjuk, akkor hoztam egy fóliát, mert én 1000 éve nem vettem fóliát, ez se ott volt a fóliáknál, hanem az akciós soron, Kelly 10 méteres, 380 forintba került. Akcióban volt a túrórudi, ez a kokárdás, 69 forint volt darabja, úgyhogy ebből hoztam 8-at. Magamnak hoztam egy kókuszrudat kakós rumos ízben, ez került 145 forintba. Az egyik legnagyobb tétele szerintem a hajdú körös sajt volt. Egyébként a tolle is jó árba lett volna, de hát olyan nagy volt egy tömb, hogy bőven 3000 forint körül mozgott, annyit meg nem akartam rászánni. 2390 forintba került, ugye felszoktam vágni, és megy a fagyasztóba, illetve hát hagyok kint hideg kajához is. Akkor vettem egy leveles tésztát, nagyon finom, múltkor ebből kakóscsigát készítettünk. Amúgy láttam fagyasztottat is, de én nem szeretek kínlódni, úgyhogy ezt a hűtőpultban találtam, van lightos változat, ez a sima. 390 forintba került a leveles tészta, jött haza 2 csomag füstöltke, 140 grammosak, 290 forint volt egy csomag, ebből vettem 2-t, akciós volt ez a tavaszi csirkemellcsemege, na hát ki sem tudom mondani, látjátok, tavaszi csirkemellcsemege, 220 forint volt, ha jól emlékszem. Igen, jól emlékeztem, a másik pedig baromfiszelet 239-ért, aztán akciós volt a spagetti, akciós akkor hozok 400 forint, vettem egy levesgyöngyöt, ez nem volt akciós, de nagyon sokáig kitart nekem, vagyis nekünk, 700 forintba került, aztán vettem 10 darab tojást, ez meglepően olcsó volt, 500 forint, és M-es méret, szóval ennek nagyon-nagyon örülök. Itt szerintem mindent megmutattam, és akkor jövünk hátra. Hát ezt benéztem, most látom, mert én akartam olyat, hogy sajtkrémleves,
és nem azt vettem, hanem csirkekrémlevest. Ezt ma meg is fogom kóstolni, úgyhogy ha lezárom a videót, akkor el is mondom a véleményemet. 400 forint volt, ez ilyen forróvizes. Nekem, hogyha mégis kívánok valami leves, de nincs kedvem külön pepecselni egy levessel, úgyhogy ezt vettem. Szóval az instant leves 400 forint volt, és nagyon-nagyon jó akcióban volt ez a görög krémjoghurt. 400 grammosak, ebből hoztam is 2, szóval most nem azt a nagy vödrös joghurtot hoztam, a natót, hanem ezt a görög krémjoghurtot. 280 forint volt darabja, szerintem tökre megérte. Akkor jött még haza egy Milfina tejföl, 12%-os, 450 grammos, az 410 forintba került, és 1000 éve nem csináltam tejszínes ételt, úgyhogy hát vettem egy ilyen főző tejszínt, nincs tapasztalatom benne, hogy igazából melyiket szokták, de régebben volt egy nagyon jó recept, anyukám készítette mindig, tejszínes csirkét, ilyen tepsiben, krumplival, és hát valami olyasmit szeretnék majd készíteni, úgyhogy ehhez vettem ezt a főző tejszínt. 280 forint volt, nem tudom, hogy ez drágának számít-e vagy sem. Én abszolút nem szerettem régen a tejszínes dolgokat, és volt egy időszak, mikor szerettem, és ugye el voltam nélküle 15 évig, de most valamelyik nap így eszembe jutott az a kaja, úgyhogy mondom, akkor kipróbáljuk ezt. Illetve hát mondtam nektek a múltkor, hogy az Aldiban lehet kapni ilyen savanyú káposztát, és képzeljétek el, én ajánlom mindenkinek, tehát nagyon-nagyon finom volt. 350 forint volt, az a ugyanekkora kis zacskó, vagy fél kilós, azt hiszem. Rakott káposztának csináltam meg, nyilván átmostam, hogy ne legyen olyan savanyú, és én lepirítottam borssal, sóval, úgyhogy nagyon-nagyon finom volt, szerintem megérte. Nyilván nem lesz olyan, mint egy házi savanyú káposzta, vagy amit itt a piacon lehet kapni, de mencsvának szuper, és ajánlottátok, hogy ezt is kóstoljam meg, ez pedig a lila káposzta almával. Hát Márton nap az már elmúlt meg a libacom, de jó lesz ez majd még bármihez, bármilyen sült húshoz, és az is tetszik benne, hogy kicsi adag, tehát mivel csak én szeretem, nekem ez így dosztig bőven elég, max páromnak, ha megkóstolja. Na, megvan a kis huncutka, 400 forintba került, és hát a múltkor is vettem lencsét, és most is vettem, mert mi imádjuk, lencsefőzeléket csináltam belőle, mivel az egyik kedvenc főzelékünk, teljesen meg van már főzve, én leszoktam önteni róla ezt a lötyit, ami benne van. 330 forint, igen, 330 forintba került, és akkor volt még egy ilyen babkonzerv, ami ilyen paradicsomos alapú. Ez szerintem csilis babnak is, vagy nem tudom minek, de jól nézett ki, hoztam egy ilyet is. Na, a bab 350 forintba került. Hoztam még kétféle sajtot, az egyik a mozzarella, klasszikus, ez nagy, de van ugye a mini, meg van a light, ezt majd pizzára fogom rárakni. 400 forintba került a mozzarella, illetve hát ez a csidár utánzat, ez a lapkasajt, hát a múltkor vettem, hát szinte mindenre ezt raktam rá. Én imádom, úgyhogy hát biztos nem túl egészséges ez a kinézete miatt sem, de hát most úgy vagyok fel, hogy ez a 12 szelet, 15 szelet mi az. 640 forint volt, és egy picivel több, mint negyed kiló. Én még soha nem találkoztam az Aldiban nagy ketchuppal, ami nem cheap, úgyhogy hoztam is egyet belőle, 700 forint volt 1 kilós, mert mindig azt a kicsit szoktuk venni. A gyerekeknek jött, hát rosszul választottam, mert tejszelőtet akartam, de ez a pingvin utánzat. 6 darab volt 800 forint, akciós volt a liszt is, ott van 135 forint, múltkor én betáraztam 3 kilót a kókban, most hoztam megint, illetve vettem egy vanília aromát, mert kifogyott a múltkor, hogy hát mostanában azért én is sütögetek, 200 pár forint volt, és akkor tényleg ilyen olcsó tételek vannak még, hogy élesztő, 5 darab van benne, akkor vettem vaníliás cukrot is, ez is nagyon jó áron volt, ebben hány darab van? Mindjárt mondom nektek. Na, a vaníliás cukor 15 darab, és 220 forintba került, szóval tök jó áron volt, viszont én itt észrevettem, hogy kihagytam még egy pár dolgot. Méghozzá a gyerekek kaptak egy-egy dörmi mackót, ez 150 forint volt, és egy-egy ilyen Milka oreós csokit. Hát csak elbújtak. Na, nem mész sehova. Hát jött még haza egy Coca-Cola, mert hogy szükségem volt egy ilyen műanyag üvegre, úgyhogy hát akkor mondom, akkor veszek egy Coca-Colát, meg amúgy is ezt Marcinak vettem, nem magamnak. Holnap megy hát ilyen kirándulós debreceni versenyre, úgyhogy úgy gondoltam, hogy jó lesz neki oda egy kóla, mondom, amúgy sincs üvegünk, és akkor vettem még répát, hát ez csak így találomra, egy pár répa, ide is elgurultak. Ez a pár kis répa került 178 forintba, amúgy 580 volt kilója, én nagyon meglepődtem, hogy ilyen drága a répa. Aztán vettem még egy karalábét, ez darabra volt, 300 forint volt, próbáltam egy ilyen nagyobbat választani. Vettem
így 4 darab banánt. A banánnak 685 volt kilója, és ez a kis banán 414 forintba került. Aztán hoztam még haza egy kockázott békönt, 1200 forint volt ez a fél kiló, a múltkor éppen most fogyott el 2 napja. Aztán 220-valahány forintért volt zöld olajbogyó, olivabogyó, úgyhogy ezt is nagyon szeretjük. Nem jól mondtam, a 270 forint volt. Jó, itt szerintem elmondtam mindent, a tarhonya az 600 forint volt, azt lehet, hogy már elmondtam, sőt el is mondtam, és hát tegnap párom vett egy fogkrémet Vivikének, azt mondta, hogy csípja a száját, nem hajlandó vele fogat mosni, úgyhogy vennem kellett egy másikat. Párom 6 évestől valót vett, ez pedig ugye 2-től 6 év, úgyhogy vettem egy másikat, ez oroszlános, és akkor hát ugye a pizzához, majd pizza alapnak most megpróbálom ezt a pomodoro szószt, illetve paradicsomlevesnek is, olasz termék, nosza. Szerintem vettem már ilyet én régen, és azért is jó, mert vissza tudom zárni, ha nem fogyna el, hát mert ennyit úgyse csinálok meg egyszerre. Ez a passzírozott paradicsom 550 forintba került, hoztam még egy cukrot, 380 forint volt kilója, hoztam még egy ilyen UHT-tejet, ez is nagyon olcsó volt, 215 forintba került. Ami megdobta a vásárlást, az a jázmin is, kis szerelésben nem volt, kicsi szerelésben, úgyhogy 1 kilósat vettem, hát azt hiszem, hogy 1000 forint volt, de mindjárt megnézem nektek. Biza 1000 forint volt, szokásos olcsó margarin, 350 forint körül van az ára. Hát most ilyen gyors tusfürdő, mert láttam, hogy kevés van, úgyhogy már nem akartam bemenni a Rossmannba, ami mellettem van egyébként, úgyhogy hoztam magamnak egy ilyen krém tusfürdőt, fogalmam sincs, hogy milyen illat, csak levettem egyet. Hol vagyok? Krém tusfürdő, elbújtál 400 forint, de közben látom, hogy itt amúgy egy csomó mindent kifelejtettem, tehát most én nem tudom miért, de kimaradt ez, a feta utánzat, feta sajt utánzat, nagyon jó, nagyon szeretjük. Még a másikból még mindig van egy kicsi, 500 forint volt. Aztán hát kivételesen vettem egy ilyen kész krumplisalátát, mert úgy megkívántam. Na ez van, mikor éhesen mászkálok. 600 forint körül volt, de mindjárt megnézem nektek. Szóval nem tudom, de nem találom az árát, viszont mindegy, majd úgyis berakom nektek a blokkot. 3-szor néztem át, de úgy emlékszem, olyan 600 forint körül volt ez a krumplis saláta, és ugye hoztam egy ilyen sovány krém tehéntúrót, 300 valamennyi volt a 4 kilós. Na majd ezt is ki kell bogozni, hogy akkor most mi volt ez? Na mindig ez van, tudjátok. Alul van egy tortilla alap, erre került rá minden. 6 darab tortilla, 700 forint volt. Ez képzeljétek a fogyasztóba volt, szóval nem tudom miért. Csécsi szalonna, gyors pácolt, főtt paprikás, fokhagymás darab volt, hát egy kis darabot választottam. 598 forint volt ez a 23 deka, 2006 kilója. Hoztam még egy csigatésztát, mert a gyerekek ezt szeretik inkább a levesbe. Hamburger zsömlét hoztam, 6 hamburger zsömlét, hát majd akarok csinálni megint hamburgert. A múltkor én csináltam a bucit, de most akkor megpróbáljuk ilyen kis kézbucival igazából. Na, szerintem megtaláltam a krumplis salátát. Itt lesz, hogy hol van? Magyar saláta 400 g. Tudja, hogy ez lesz a 650, viszont nem jöttem rá, még a péksütinél valami van, de majd úgyis elérkezünk odáig is. Hát most akkor a hamburger zsömlét, azt megint nem találom, de mindjárt keresem. Lehet, hogy ez lesz a grill péksütemény 579-ért. Én valószínűleg tartom, mert más péksüteményt nem vettem ilyen drágán. Úgyhogy betudom ennek, aztán volt egy kiló mirelit krumpli, 680 forint körül volt. Itt szerintem elmondtam mindent, és hát jönnek a pékáruk. Azt mondja, ez a bolonyai hadszög, 180 forint, ez lesz a holnapi reggelim. A fánk nagyon jó áron volt, ez az egyfajta volt, 129 forint, hoztam is 3-at. Marcinak holnap a kirándulásra már vettem reggel a pékségbe ilyen hotdogot, és akkor még csinálok egy zsömlét. Ez ilyen császárbuci, 75 forint volt, illetve hoztam, ez akciós volt, ez a teljes kiölésű ilyen kakós csiga, 130 pár forint. Még a krumplit nem mondtam nektek. Valamelyik nap vettem 3 szem krumplit, hogy legyen itthon. Hát az nyilván el is fogyott azóta. Krumpli
279 forint kilója, 1,26 kilót hoztam, és ez került 353 forintba. Szerintem én mindent elmondtam, szerintem jól vásároltam, felvágottat annyira nem vettem, mert van itthon, húsok azok ugye megvannak így erre az 1-2 hétre, vettem egy pár ilyen főznivalót, inkább ilyen főznivaló dolgok fogytak el, tehát nem volt rizs, nem volt tarhonya, stb. Úgyhogy elég jól sikerült ez a vásárlás szerintem. Mindjárt elpakolok, és aztán jövök vissza. Időközben elpakoltam itt a romlandókat, és mondtam nektek, hogy beszámolok, ettem egy ilyen tasak csirkekrémleves, mert már nagyon éhes voltam. Hát figyeljetek, olyan, mint a húsleves felöntve tejszínnel. Kb. Ilyenhez tudnám hasonlítani. Mencsvárnak tökéletes, tehát nem tudnék belekötni, de igazából nem nagy szám, de most kielégítette az étvágyamat, aztán majd eszek másodikat, de előtt akkor megmutatom nektek a hűtőt. Hát most elég rendszertelen, mert majd itt rendet kell rakni. Felülre kerültek a joghurt, tejföld, tojás, a tej. Itt vannak ilyen kencék még, ide kerültek a gyerekeknek a tejszelet, túrórudi, és hát itt most ilyen káoszos van, mert holnapra, amit vettem, ilyen virslis péksüti van, ott hátul vannak felvágottak szalonnák, azt most hát megpróbálom nektek megmutatni, abban zsír van, a tejfölös dobozban, tudjátok, szóval ott vannak még stócolva, meg itt is, amiket vettem, és most ide alulra raktam ezeket az ilyen saláta, sajtok, stb. Leveles tészta. Mutatom a gyümölcsöt, párom amúgy hetente mindig szokott venni ilyen 2-3 kiló almát, és hát elfogy, úgyhogy ezt folyamatosan frissítjük, igazából más gyümölcsöt nem is nagyon szoktak enni, mert mindig az almát kérik, meg a banánt is, főleg Vivike, úgyhogy ide bekerültek ezek a, hát most ide is bekerült a banán, mindegy, saláta, és hát van nekünk egy ilyenünk, ez gránátalma lenne, vagy nem tudom mi ez, még nem bontottuk ki, na oké, és küldte valaki, és itt maradt ránk. És akkor mutatom nektek a fagyasztót, átváltottam sima kamerára, hogy jobban lássátok. Ez mind, amit most vettem. Tehát itt egy szem hús nem volt, csak ez a csontos hús, de hát ez gyerekek olyan régi, hogy én ezt most ki is dobom már. Így már jó. Hónapok óta csak tároltam, és soha nem volt szívem megfőzni. Egy darab paradicsomos húsgombóc, ilyen mencsvár. És akkor itt vannak a fritadella, vagy mi ez? Fritatta, bocsánat, rosszul mondtam. Zöldségek, van még Mirelit krumpli, mert a múltkor vett egyet párom, jégkrém, semmi nem változott. Ebben mi van? Petrezselyem. Most ugye nem is vettem Mirelit zöldséget, mert itt alul is van még, ahogy látjátok, a bab is van. Hol a bab? Az már elfogyott. Ez a karfia brokkoli. Hát pedig esküszöm, hogy volt még bab is. Lehet, hogy azt megfőztem, borsó. Ja, a babot megfőztem. Ezt még itt majd elpakolom, és akkor most ez eléggé dugig van ez a kis, ezt mindjárt kijöntöm ezt a cukrot. Hát még a múltkori bab is itt van Tesco-s uborka, igen, a lencse. Másik bab, ezt a palacsintaporcot csináltam még, meg cukor, meleg szendvicskrém is itt van, ezt a múltkor vettem. Hát nem kóstoltuk még meg. Itt vannak lisztek, cukrok. Na háttérben itt a noszlopi savanyúsággal, mert az is benne volt a hűtőben, de ki kellett vennem, mert elfoglal egy polcot, úgyhogy át kell raknom valamibe. És a videó végéhez értünk. Remélem tetszett nektek ez a videó, és kaptatok belőle egy kis hasznos információt, hogy most mit mennyire tudtok megvenni. Hát egy másik videó lett volna betervezve ezelőtt, de hát nem biztos, hogy ezt fel tudom rakni vasárnap, ma csütörtök van. Úgyhogy szerintem jól vásároltam, a blokkot berakom majd a videó végére, és igazából nem volt most semmi olyan, amit így tudnék említeni a vásárlással kapcsolatban már, mint hogy nem volt ismerős, nem volt ilyen nagy akció sem, nem volt büdös hús, hát most nem vettem húst, egyébként nagyon jó árba volt a csirkemell is, 1700 volt kilója, meg minden, mondom, megyek a henteshez, ez nem azt jelenti, hogy most már mindig a henteshez fogok járni húsért, mert én is szoktam menni az Aldiba, meg tényleg eddig nem volt ilyen, de a múltkori az egy kicsit úgy, nem esett jól a szívemnek, nem az a 600 forint, hanem az, hogy na igen, úgyhogy ez van, de egyébként képzeljétek el, a Coopba jártam úgy a múltkor, hogy vettünk csirke, combszárny, és nem volt romlott, nem volt büdös, de valami olyan furcsa szaga volt, és a barátnőm is vett, és ő is mondta, hogy olyan, mintha így kiáztatták volna a csirkét valami mosogatószerrel, szóval na. Úgyhogy előfordulnak az ilyenek, ennyi lett volna mára, legyen szép napotok, találkozunk egy következő videóban, sziasztok!